Kémkedéssel gyanúsít egy jobbikos európai parlamenti képviselőt a Magyar Nemzet. A lap szerint Kovács Béla az orosz titkosszolgálattal működik együtt, a felesége pedig a hajdani szovjet titkosszolgálatnak dolgozott. A politikus tagad és perelni fog. Az ügyészség kezdeményezte Kovács mentelmi jogának felfüggesztését, hétfőn pedig a Nemzetbiztonsági Bizottság is összeül. Rédi Balázs tudósít. Alig jutnak el a pulpitusig a Jobbik politikusai. A párt sajtótermében talán még sosem volt ekkora tolongás. Ez az újságcikk az oka. A Magyar Nemzet szerint a Jobbik egyik EP képviselője az oroszok kémje lehet. Kovács Béláról azt írják, orosz diplomatákkal találkozgat, és havi rendszerességgel Moszkvába utazik. Az ügyészség a politikus mentelmi jogának felfüggesztését kéri. Kovács viszont tagad. Soha nem voltam semmiféle, sem magyar, sem külföldi titkosszolgálatnak, sem a tagja. Soha nem is működtem velük együtt, és megkeresés sem volt a részükről. Azt is bejelenti, hogy lemond a mentelmi jogáról. Egy bizottsági meghallgatáson szeretné tisztázni magát. Meghallgatásomat kérem a Nemzetbiztonsági Bizottság előtt, hozzátéve azt, hogy teljes nyilvánosságot is kérek ehhez. Egy régebbi fotó Kovács Béláról és Vona Gáborról. A Jobbik pártelnökét Kovács kísérte oroszországi látogatásán. Kovács legutóbb akkor került be a hírekbe, amikor a krími népszavazást szabadnak és igazságosnak nevezte. Kovács irányítja az Európai Nemzeti Mozgalmak Szövetségét. Erről a szervezetről Brüsszelben azt mondják, hogy orosz befolyás alatt áll. A jobbikos politikusnak orosz-osztrák állampolgárságú felesége van. Róla a Magyar Nemzet azt írja, hogy a szovjet KGB-nek dolgozott. 1979 óta ismerem a feleségemet. Egészen jól ismerem, higgy el, nem voltunk elválva soha, nem éltünk külön. Soha semmiféle kapcsolatban nem volt semmiféle, sem orosz, sem más titkosszolgálatokkal. Az ügyészség szokás szerint szűkszavú. Annyit ismernek el, hogy egy súlyos bűncselekmény gyanújával nyomoznak, és tényleg kérték Kovács mentelmi jogának felfüggesztését. De azt is hozzáteszik, hogy a nyomozás minősített, vagyis a részletei államtitoknak minősülnek, így semmilyen tájékoztatást nem adhatnak. Szóval titok, hogy mi volt a bűncselekmény, ki volt a feljelentő, és mi történt eddig a nyomozás alatt. A Jobbik kiáll Kovács mellett, az EP listán is marad. A globális hatalom számára ez a fontos, hogy az MSZP megmaradhasson, mint a Fidesz váltópártja. A többi párt viszont vizsgálatot követel. Példátlan és megdöbbentő a történet véleményünk szerint, és teljes körű és mindenre kiterjedő vizsgálatot követelünk a Jobbiktól ebben az ügyben. Fidesz és a Jobbik között konkurencia harc zajlik a tekintetben, hogy vajon ki tudja jobban szolgálni az orosz nemzeti érdekeket. A Nemzetbiztonsági Bizottság ülését hétfőre hívják össze, de Kovács mentelmi jogáról már csak az új Európai Parlament dönthet, ha egyáltalán bekerül. Az Európai Parlament sajtóosztálya szerint egy ilyen eljárás hónapokig tart. A büntetőtörvénykönyv szerint kémkedés előkészületéért 1-től 5 évig terjedő szabadságvesztés jár. Kémkedésért már 8 évet is kiszabhatnak. Ha pedig valaki szigorúan titkos adatokat szolgáltat ki, akkor akár 15 évre is rácsok mögé kerülhet. Rédli Balázs, Hír 24. A stúdióban Földi László, az Információs Hivatal egykori műveleti igazgatója. Jó estét kívánok! Azt állítják és azzal vádolják Kovácsot, hogy az európai intézmény ellen kémkedett. Ez mit jelent pontosan? Hogyan kémkedik így valaki, és hogyan kémkedhet valaki a 21. században? Minden században fognak kémkedni, ebben is. Ez önmagában még egy dolog. Ugye legálisan ritkán szoktak kémkedni, legálisan információt szoktak gyűjteni, ezt a sajtó is így teszi. Kapcsolatot épít ki, és megfelelő információhoz próbál hozzájutni bizonyos szempontok alapján, és bizonyos érdekek, megrendelések mentén. Kovácsot állítólag figyelték, mert hogy többször is járt Oroszországban minden hónapban, és orosz diplomatákkal találkozott. Hát ez azt jelenti, hogy működhetett az információ áramlás? Hát az a bizonyíték, hogy ő legálisan Oroszországba ment, és legálisan találkozott diplomatákkal, kell azt mondom, hogy ő nem kémkedett. A kémkedés kapcsolattartás ugyanis nem legális. Az egy operatív eljárás, az titkos módon történik, operatív módon tartják a kapcsolatot. Tehát az egy másik kérdés, hogy mondjuk illetéktelenetnek átadunk információt, mondjuk orosz diplomatáknak az uniós témákról. Mi lehet érdekes? Ez önmagában nem kémkedés, hanem titok sértés. Ez két különböző dolog. Mi lehet érdekes Moszkvának, Brüsszelből?
Hát Moszkvának, Amerikának, Kínának minden érdekes, ami Brüsszelben történik, úgy gondolom, hiszen nagyon komoly. De konkrétumokról beszéljünk egy picit. Mit gondol? Hát például az, hogy milyen távlati céljai vannak Brüsszelnek. Stratégiai értelemben hogyan képzeli el az orosz energiaellátást Nyugat-Európa irányában. A Gazprom képes lesz-e mondjuk vezetéket építeni azzal a feltétellel, amivel Oroszország szeretné, vagy milyen módon tudja megtenni. Rengeteg téma van, amiben az orosz, azaz Moszkva és Brüsszel érdekei eltérnek. Ebben bizonyos információs előnyhöz jutni egyik vagy másik oldalon, az létkérdés. Köszönöm szépen, hogy ez itt volt és elmondta nekünk. Kérem szépen. Az Európai Parlament tagjai is mentelmi jogot élveznek, így esetükben is szükségessé válhat annak felfüggesztése. Az utóbbi néhány évben, vagy fél tucat esetben volt is erre példa, mégpedig erősen eltérő okok miatt. Egy dolgot szigorúan vesz az Európai Parlament, hogy a képviselőket nem lehet szankcionálni azért, ahogyan szavaznak a páneurópai testületben, illetve az ott elmondott, kifejtett véleményük miatt. Ugyanakkor az Európai Parlament illetékes bizottsága a megkapott szükséges dokumentumok alapján kialakítja álláspontját, majd pedig a parlament plenáris ülése dönt a mentelmi jogról. 2011-ben a francia szélsőjobboldali Bruno Gollnisch mentelmi jogát függesztették fel, mert hazájában faji gyűlölet miatt nyomoztak ellene. A múlt héten hasonló döntés született négy olyan képviselő esetében, akik az Aranyhajnal nevű szélsőjobboldali párttagjai voltak, mert Görögországban már nyomoznak a párt után. Magyar érintett már volt 3 éve. Akkor a fideszes Hankis Ágnes mentelmi jogáról döntött az Európai Parlament egy rágalmazási ügy miatt. Az európai parlamenti választások közelettével egyre határozottabb együttműködés rajzolódik ki Kelet-Európa szélső jobboldali pártjai között. Céljuk, hogy a választások nyomán egységes tömbként jelenjenek meg az új európai törvényhozótestületben. A szélső jobboldali pártok a gazdasági válság nyomán a gyengülő gazdasági teljesítményt felmutató kelet-európai országokban erősödtek meg. A Reuters összeállítása legalább egy fél tucat kelet-európai szervezet között mutatott ki együttműködést. Valamennyien a magyar Jobbik példáját követnék, amely az áprilisi választások után a harmadik erőként jelenik meg a hazai politikai életben. A jobbikos Gyöngyösi Márton azt mondja, hogy bár szeretnének együttműködést, azonban az eltérő ideológia ezt nem mindig teszi lehetővé. Viszont azt elismerte, hogy erősek a kapcsolataik a lengyel és a horvát nacionalistákkal. Ezt támasztja alá a lengyel nemzeti mozgalom egyik tagja is. Számunkra természetes az együttműködés a Jobbikkal. Csak akkor lehetünk sikeresek, mi, euroszkeptikusok, ha összefogunk, mert csak így állíthatjuk meg a globalizmus és az Európai Unió jelentette fenyegetést, mondja ez a lengyel aktivista. Más vélemények szerint azért erősek a lengyel és a magyar szélsőjobb közötti kapcsolatok, mert azokat nem árnyékolja be a Magyarország körüli államokban élő magyarok helyzetének kérdése. Pozsonyban a visegrádi négyek kormányfői találkozóján folytatódott a vita a Donald Tusk és Orbán Viktor között. A magyar miniszterelnök pontosította a múlt szombati kijelentéseit. Ukrajna jelenleg segítségre szorul, és az uniós támogatását részben mi, a tagállamok fizetjük, így elvárható cserébe a demokratikus értékek tiszteletben tartása. Válaszul a lengyel kormányfő jelezte, a válságban sorrendet kell felállítani, vagyis először az orosz agressziót kell megállítani, és csak utána foglalkozhatunk a demokrácia kérdésével. Erre Orbán Viktor megemlítette, hogy a Janukovics kormány elűzése után eltörölték a kisebbségeknek kedvező nyelvtörvényt. Donald Tusk azzal replikázott, hogy végül a jogszabályt nem írta alá az ideiglenes elnök, és a nyelvtörvény kérdése az orosz propaganda része lett. Megelőzte a Jobbik az MSZP-t. A Median legfrissebb, a HVG számára készített közvélemény kutatása szerint másfél héttel az európai parlamenti választás előtt a biztos szavazók között a Fidesz 56%-on áll. A kormánypártot a Jobbik 17, az MSZP pedig 14%-kal követi. Az LMP-re, az Együtt PM-re és a DK-ra egyaránt 4-4%-ot mértek. Ez szerint csak 3 magyarországi párt szerezne mandátumot az európai parlamentben.